Sziasztok! Üdvözlök mindenkit a csatornámon! Arra gondoltam, hogy a mai napon megmutatnám nektek, milyen make-upokkal rendelkezem, illetve hol készítem el a mindennapi sminkemet, amikor épp nem videót forgatok. Amennyiben érdekel ez a videó, kérlek nézd tovább! A hétköznapokban, mint a legtöbb ember, én is a fürdőszobában készítem a sminkemet, úgyhogy igen, itt vagyok én. Ez pedig a fiók, ahol az összes sminkem található. Így néz ki tehát a make-upos fiókom, több kisebb szekcióra van bontva. Ezen a részen találhatók a palettáim, itt vannak az ecsetek, fésűk és hasonlóak, az ott a korrektorok, illetve alapozó BB krém, itt található ebben a nagy dzsumbújban, amit majd szeretnék még rendbe rakni, a bronzerek, highlighterek, hasonlók. Itt a szemfestékek, a különálló szemfestékek, szempillaspirálok, szemceruzák és mindenféle setting spray, púder, primer, de nézzük sorjában. Kezdjük tehát itt a bal felső sarokban. Itt vannak a kedvenc primereim, egész pontosan a Pore Professional a Benefit-től, illetve a Smashbox-tól a Photo Finish Primer, ezek a kedvenceim a nagy pórusokra szuperek, de itt találhatóak még például, ez micsoda, az Yves Saint Laurent-tól egy primer, ez egy szedben, egy karácsonyi szedben volt benne, de megmondom őszintén, még sosem használtam, mindig féltem használni, és a negyedik, ami itt található, az pedig egy La Prairie, amit én sosem tudok helyesen kimondani, ezért általában a márkát Praliné-nak szoktam nevezni. Emellett még a szememre található itt egy primer, ez az Urban Decay-nek az eyeshadow primere. Ugyancsak itt vannak a púderjeim, puderből jelenleg kettő fajtát szoktam használni, illetve van egy harmadik is, az is La Prairie, de ezek a leggyakrabban használtak, van egy Rimmel Stay Mattom, illetve a La Prairie-nek a... hogy hívnak téged, Cellular Treatment Loose Powder, tehát egy átlátszó színű púdere. Ezen a részen az arctisztító dolgok találtok, tehát ezt így hanyagoljuk most. Itt találhatok a setting spray-k, a kedvenceim a MAC Fix Plus-a, emellett ugye ez egy segít abban, hogyha nagyon sok púdert vittél fel, egy kicsit természetesebb hatás legyen, viszont ha azt akarod, hogy sokáig is tartson a sminked, akkor az Urban Decay All Nighter-e. Akkor a Smashbox-nak a Photo Finish Primer-jét is szoktam használni, ez azt mondják, hogy mint primer az arcodra a smink előtt, de akár utána is föl lehet vinni. És még van itt kettő az Essence-től, az egyik ez a Keep It Perfect, a másik pedig az Essence-nek az Instant Mattja, de megmondom őszintén, nem igazán érzek semmi hatást tőlük, úgyhogy ha szeretnétek egy setting spray-t venni, annak függvényében, hogy milyen célra, akkor én vagy a MAC-et, vagy az All Nighter-t ajánlanám, az Essence-et őszintén szóval szerintem hanyagolhatjátok. Ebben a szekcióban a kedvenceim a szemöldökömre az Anastasia Browies, erre hogyha rá tudok fókuszálni így egy kézzel, nem igazán sikerült, akkor hogyha sok elég leszek kim vagy nyár van, akkor nagyon szeretem a Clear Brow Gel-t, ugyancsak Anastasia Beverly Hills-től, annak nincsen színe, ennek a Benefit Gimme Brown-nak viszont van. Ez abban segít, hogy egy kicsit olyan, mint a hajlak a szemöldöknek. Szemceruza kategóriában a többség Estée Lauder, mégpedig azért, mert egy időben rá voltam kattamva az ő szettjeikre, és mindig ezt hozták ajándékba hozzá. Ez itt Clinique-től van, de mint látjátok, ezt sem igazán használom. Szemceruzát mostanában nem igazán szoktam, inkább szemfestékkel dolgozom. Ebben a kis szekcióban találtok az éppen aktuális szempillaspirájaim. Ha emlékeztek, a múltkori videóban mondtam, hogy nem szeretném megkezdeni a Marc Jacobs-ot, mert jelenleg elég sok van megbontva, és ugye 3 hónap után ki kell dobni. Jelenleg ezt használom a leggyakrabban, Essence, viszont ez a kedvencem, a Maybelline Less Sensational, én ezt ajánlanám mindenkinek. Emellett a L'Oreal is elég klassz, ez a L'Oreal Miss Manga, így látható, L'Oreal Miss Manga, ezt is szeretem. A kicsit drágább kategóriából van itt Clinique, Estée Lauder, és ez a legújabb, ez a Benefit-nek a They Are Real nevű szempillaspirálja. Ebben a kis szekcióban találhatók az alapozók, BB krémek, illetve korrektorok. Szerintem, ha egy dolog itt jól látható, akkor az, hogy nem hazudtam, tényleg a Maybelline Fit Me a kedvencem. A többségük 20-as árnyalatú, de van benne 25-ös is. Alapozóból a leggyakrabban használt a L'Oreal Infallible 24 órás mattító hatású, akkor az Estée Lauder-nek a Double Wear-je, és a Marc Jacobs alapozó, amit
Többnyire csak akkor használunk, ha egy-két órára megyek valahová. És most jön a kis gyumbúj szekcióm, ezen szeretnék a jövőben változtatni, de egyelőre így néz ki. A bronzerek közül van a Marc Jacobs, az a nagy kedvencem, az Omega bronzere, a MAC-nek a... mi is a neved? A Give Me Sun nevű bronzere, aztán van még itt Hula Benefit-től kettő darab is, és nagyjából ezek a bronzereim. Pirosítóból három pirosítóm van itt egymás alatt, az egyik az Essence Matte Touch, ezt használom a leggyakrabban napi szinten, emellett itt található a NARS Orgasm nevűje. A NARS Orgasm így néz ki, ez lenne az, ez pedig hozzá egy bronzer. És az utolsó egy Clinique-es, mégpedig mi az árnyalat neve? Blushing Blush Powder. Ezek Innocent Peach, talán Innocent Peach inkább a neve. Ezek tehát a pirosítóból az egyes kiszerelésűek, emellett még lesz egy palettám, azt majd megmutatom itt a paletta szekcióban. Nézzük, mi van még itt. Itt találtok a szemöldökömre a porok, tehát a Brow Benefit Brow Zinc-et használom, emellett pedig van egy The Balm Brow Pout, de hogyha egy dolgot választhatnék, akkor ezek helyett inkább őt választanám. A Beauty Bay-ről rendeltem Anastasia Beverly Hills Dark Brow Brow Powder Duo-t. Hogyha kibontom gyorsan, ez így egy kézzel egy kicsit kihívásokkal teli, akkor így néz ki, és ezt szoktam egy ecsettel fölvinni, a világosabb színnel kezdek, aztán utána a sötétebb színnel töltöm ki a szemöldökömet. Nézzük, mi van még itt. Itt vannak a highlightereim, van a Laura Geller Gilded Honey-a. A Balmtól a mérélő luminizer volt ez a highlighter, amit életemben legelőször vásároltam, úgyhogy megmutatom, milyen az árnyalata. Ilyen pezsgő színe van, de későbbiekben rá kellett döbbennem, hogy egyébként nem ez a szín, ami a legközelebb áll hozzám. Próbálkoztam még a Laura Geller-rel is, ugye? Hanem az ilyen rózsaszínes árnyalatok kicsit közelebb állnak hozzám. Ha már itt van a kezemben, Benefit High Beam, ez egy folyékony highlighter. Itt álltom MAC-nek a Soft & Gentle-je, alatta pedig a Global Glow. Hogyha egymás mellé teszem a kettőt, akkor látjátok, hogy ez egy ilyen arany árnyalat, ez pedig egy rózsaszínesebb, úgyhogy ez az, ami legközelebb áll az én bőrtípusomhoz. Ez a kis dzsumbu itt, a rúzsok, van itt MAC rúzs, Clinique, akkor vannak ilyen Estée Lauder-es cuccok, MAC szájceruzák, Clinique-es szájceruza, Maybelline, a Maybelline-től is van itt egy. Mint látjátok, inkább az ilyen természetesebb irányokba megyek el. Ebben a kis fakban tartom a különálló szemfestékeimet. Van itt Urban Decay-nek feketéje, a MAC-nek ez egy nagyon szép árnyalat. A Nylon, ami egy gyönyörű szép szín, iszonyat jó a szemzugba, viszont összetörtem, úgyhogy ezt most nem nyitom ki, de ilyen pezsgős színe van. Akkor ugyancsak itt látom MAC-nek kettő paintpotja, az egyik egy fekete színű, a másik pedig a MAC-nek a Soft Ocre Prolonger paintpotja, ez az egyik újdonság decemberben, nálam nagyon kedvelem. Találhatóak még itt egy kicsit ilyen olcsóbb kategóriájú, tehát az ilyen sí szemfestékek, egy időben nagyon szerettem a fekete szemfestékét, Essence-el próbálkoztam, van Catrisson. Gyorsan megmutatom ezt a szekciót, itt találhatóak a hajkeféim, azok az ecsetek, amiket még soha nem használtam, az új ecseteim, akkor az ecsetek, amiket használni szoktam, a Tangle Teaser, a hajkeféim, illetve itt található mindig egy cellux, amit a szemem sarkába szoktam alkalmazni, hogyha erősebb színekkel dolgozok. És most nézzük a kedvenc szekciómat, a palettákat. Itt legfelső sarokban található a Too Faced-től, ez a karácsonyi kiadású paletta, amiben három paletta, illetve egy szempillaspirál található. Ezt a legutóbbi videómban mutattam nektek. Emellett, hogyha kicsit közelebb jövök, akkor láthatjátok, van itt egy Anastasia Beverly Hills, ez a Brow Tool, nem tudom minek hívják, ha gyorsan kicipzározom. Ebben az Anastasia Beverly Hills setben található egy átlátszó színű szemöldök fixáló, ugyanaz, amit előbb mutattam. Egy szemöldök kiszedő, egyébként a legerősebb, amivel eddig találkoztam, tehát nagyon szeretem. Egy kétoldalú ecset, mindenféle sablonok, amiket szoktam tesztelni, hogy melyik állna a legjobban az én szemöldökömhöz, és ebben volt, hogyha gyorsan visszajövök ide, ebben volt ez is, és így lehet ezt megvenni egy szettként.
A következő kis szett, amit át, az a Marc Jacobsnak a The Night Oil-ja. Ezt a Mikulás hozta nekem, ezt is a legutóbbi videómban láthattátok. Aztán nézzük, mi található mondjuk itt. Ez a Kat Von D, ez decemberi beszerzés volt, től három szájceruza, viszont még a legvilágosabb árnyalat is annyira sötét volt a számon, hogy a barátom mondta, hogy nem igazán, szerinte nem igazán állnak jól nekem, úgyhogy nem nagyon fogom használni, az volt a Lolita. Emellett Yves Saint Laurent-tól van egy szettem, nem tudom, hogy hogy vagytok vele, de amikor én ilyen iszonyan drága sminket vásárolok a nap végén, azt veszem észre, hogy egyáltalán nem használom el őket. Van benne egy szempillospirál, egy szemceruza, és egy, azt sem tudom micsoda, egy Instant Moisture Glow hidratáló valami. Mellette találhatók a Smashbox palettáim, három ilyen kis cukker, amikor egyébként nagyon klassz, hogy látjátok a teteje, viszont annak idején, amikor megrendeltem, online rendeltem meg, és nem tudtam, hogy ezek ilyen iszonyat picik, tehát itt van egy normál méretű paletta, ez pedig ilyen icipici. Három színben rendeltem meg, ebben a pirosos, a sárga, illetve a lila. Ebből ez a piros a kedvencem, meg is mutatom gyorsan, így néznek ki a színei. De ha már itt vagyunk, megmutatom a másik kettőt is. Ez a sárga színű, abban ilyen fényes színek találtok, ez mind ilyen csillogó szín akarna lenni. A harmadik a lila, ebben találhatók a matt színek. Too Faced-től a Peach nevezetű, Sweet Peach, egész pontosan Sweet Peach nevezetű. Ebben a palettában az a klassz, hogyha most kinyitottam, megcsapott az őszi barack illata, nagyon klassz illata van, és a színe is elég jók, jól lehet vele együtt dolgozni. Emellett itt állt a Kat Von D-nak a Shade & Night palettája, és Jeffree Star-tól az Andragedy, amit, megmondok őszintén, nem nagyon javasolnék megvásárlásra, ugyanis bár nem tűnik úgy, de hát mondjuk, de szerintem úgy tűnik, nagyon erős színei vannak, és a hétköznapokban az ember nem igazán használ ilyen ütős színeket. És most ilyenek a legnagyobb kedvenceim a szószoros értelmében. Itt található a BH Cosmetics Carly Bible paletta, erről a 2017-es kedvencek videómban beszéltem. És most jön három Morphe paletta, a legelső ez a pirosító paletta, már is mutatom. A pirosító palettában ez a 9 árnyalat található. Arra szuper, hogy az ember rájöjjön, melyik az ő árnyalata, de nem mondanám egy különösebben erős palettának. A következő a Morphe-nak a 35O palettája, valahová ide is van írva, igen. Ez is szerepelt a 2017-es év kedvenceiben, ezt nagyon sokat használtam. Viszont, ha Morphe paletta, vagy úgy általánosságban szemfesték paletta, ha csak egyetlen palettába szeretnétek pénzt belefektetni, ez szerintem a Jaclyn Hill paletta legyen. Ebben is 35 szín található, de mint látjátok a 35O-val szemben, itt tényleg minden szín megtalálható, amire szükségetek, lehet a legvilágosabbtól a legsötétebbik. És végül, de nem utolsó sorban, itt található a Jeffree Star rúzspalettám, mégpedig folyékony rúzspalettám, ezt is láthattátok már nálam videóban. Így néz ki, található benne 8 árnyalat, 8 természetes árnyalat, egészen az ilyen halvány rózsaszintől az inkább ilyen sötét rózsaszínig. Ezek közül nekem nagy kedvencemmé vált a Gemini, illetve az Andragedy, ha lerakom, meg is tudom mutatni, a Gemini, ami ugyan itt egy elég sötét árnyalatnak tűnik, de a számra fölvíve szuper, és ugyancsak ez igaz az Andragedy-ről is. Ez tehát a sminkes fiókom. Ezek voltak a sminkjeim. Nagyon érdekelne, hogy ti is a fürdőszobában készülöttök, vagy van esetleg egy sminkes asztalotok, úgyhogy kérlek írjátok le a kommentbe. Amennyiben tetszett ez a videó, kérlek lájkoljátok. Sziasztok!